Na, mit szólsz hozzá? Úgy tetszik, elkezd helybillenni a lelki engyenszúja. Mondod én, mit szólnál hozzá, hogyha esetleg a nyári táborba kötsz ki? Hát, szerszeltem. Na, hát én szerszeltem, amikor épp eszégen nyomod azt a nagy hepajt. Te is tudhatnád, hogy ez nem helyes. Épp eszége fel fogunk fedezni egy olyan lényt, aki mindenki nem látott. Ami nem más, mint az erdei Bárdus. Szerkészt úrral akarsz küldeni engem, tudhatnád, hogy attól mindig bizelkek, mindig kiáztól legyek. Attól ne fázzon ki a hideg. Mindannyian megyünk. Na visszaltok hozzá, ugyan milyen bújszál, tessék? Hol vannak mindenki? Nem mondom, de magának teljesen elment az esze. Tiek vissza kell mennünk arra a nyári táborba. Hát ez kis expedícióra fogunk menni. Egy olyan expedíció, ahol minden lehet felidézni rajta, hogy valójában, hogy milyen lehet az erdei Bárdus a legveszedelmezebb. Aztán pedig elkapja a frakkot, és jó a szemét is kiveri. Hát, éljük át a témára. Igaz, hogy tényleg létezik az az erdei Bárdus? Nem csak valami kitaláció? De hát, mitől? Jönnek a kutyuik? Oh, már jönnek. El az útból! Nem igaz, hogy te mindig az utamat állod. Na, hihetetlen, undokok vagytok. Szóval, volna ember egy fogadás. A fogadás megnyert. Úgyhogy van egy pár régi módszer. Hé, Molly, haladjon ide! Miért? Csak nem valami nagy pászba készülsz. Arra gondoltam, hogy egy kicsit tőlem magatokra maradok, vagyis hogy veletek maradok. Addig meg nem találjuk azt a fehér Bárdust, vagyis hogy egy erdei Bárdust. Hát ez hihető. Ez a otthon magát tukánulaság. Éppessége itt nálunk viszont minden kórától korlátozott. A viágoktól kezdve minden. Köszönöm. A hangulata kellőképp volt, most adom be neki az albérőtunkat. Tudod, úgy gondolod, hogy van enne. Na jó, elég, nyersz leszek, mint egy közlendő. Van egy fontos közlendőm. Éppensége megkezdjük az erdei Bárdust, és aztán megkapják a költséget. Teszél, nyugodtan belköthetsz. Tukánulaszág, maga igaz elemek ember. Na, meg tudsz nekem bocsátani? Na ne, úgy látom, hogy teljesen reménytelen nekem a nőket megértenem. Odin. Jaj. Hol van? Jaj. Mi az már megint? Itt rosszat álmodtam. Azt álmodtam, hogy ott egy kristálymedve majdnem elkapott. Hát, már megint csak képzelsz, komolyan mondom. Ideje befejezned. Rosszat álmodtak a hölgyek. Katronyinna ezek a lányok helye. Bocsánat. Nem gondoltam, hogy ilyen undokok. Nem köszönök. Megjelzhetlek, hogy igen, így. Köszönöm. Mit tegyek ezzel a nyomival? Hát, hogy fájduljon miattad a fejem.
Mi ez? Nem tudom. Hát ez valami kéjutazás akar lenni. Kéjutazás ugyan. Szép jó reggelt, elkezdjük a mai gyakorlatot. Úgy leszik, hogy a dagadékkal voltatok. Dagadék? Tévedész, a mi tukánulaságunk alszik. Fisse fitten. Te Roxy? Hol van tukánulaság? Épp eszik, ott van fent a tetőn. Na. Fincsigujász. Mit csinál maga szerencsétlen? Hát én gulyász főzök. Az én vízi a kivászák útban. Hát persze, nézd. Ez kicsi penízó, aztán jöhet egy spál paprika. Tökre nevetséges. Le kell állnia elő a kúráról. Kúra? Az még mi? Fogyókúra, tudod? Épp eszégen nem a erdei pádust akarjuk keresni? Jó, ja, persze, el is felejtettem. Oké, cserkészek, indulás. Hallottátok a duet, induljunk. Elmondaná, mi színálsz a fejemben? Épp eszégen jó vagyok a navigátor. Na szóval. Jobbra? Nem, bal, jobb, bal. Bárján fel kell tubigolni. Nem igazán jó. Így bándi a kis rágya, kora reggel. Most már senki sem fog zaklatni autóval, lesz valamilyen útra tisztató 130. Isteni, kezdem ma megsúgyás az aranyéneket. Ez kész. Még azt mondják, hogy jó tetted itt, jó tvály. Kérem, micsoda moda ez? Mi folyik itt? Hogy mi történt? Egy fehér pádus ide járkált egészen a sorudik. Még a járkált nálunk valamilyen fehér pádus, és elvette minden pénzét. Nem mondtad komolyan? És melyiket vette el? Az ÉT-tárgyamat. Ha maga azt nézi, hogy ide akar pofázgatni, akkor menjen máshova. Égáljon. Fehér pádus, cseh! Majd hiszen a bolond lennék. Jaj, Oswald, és ha ez igaz, akkor tényleg megtörtént. Bárcsak itt lenne valamelyikük, hogy szépen el tudná intézni azt a páduszt. De nem látok semmilyen páduszt. Hé, Pádus! Oh. Rendőr, polisz! Küldhetünk? Jaj, nagy bajban vagyok. Ahó, Pádus ide járt, ha szépen elvele minden kincsemet. Tényleg? És miért? Hát, az emberképpen szége attól félnek, hogy végül valami nagy káosz készül. Remélhetően kinéznek. Minden területen, mindenhol. De legfőképpen a privát házban ne menjetek, ottan beszélgetek rátok. Ezt úgy érted, hogy igen, úgy értette, hogy Takla Zizinek tart minket. Akkor kezdjétek meg rám, nem? Biztos kell neked az a selfie? Bizony, na vedd fel. Oké, forog a kamera. Üdvözöllek titeket! Ez itt egy hópáros expedíció. Ahogy mindenki láthatják, hogy ohohoho. Nem gondolta, hogy itt a vadászok vannak. Ráállítanád? Tehát ti álljatok le! Képetek idejönni azok után, hogy tönkretettétek az életemet. Nézzétek magatokra! Roxy?
tapszoltad lám azt a törpét? Én nem. Te vagy itt. Ugye nem érezheted az ujját. Na jó, vár, te nagy menel. Most futál meg a vittod. Kaptad, kislány. Én? Megkaptam. Mióta kaptam ilyen nagy maflást? Ilyen maflást még életemben nem láttam. Azon én maflást követek. Hűha, mekkora nézel. Gondoltam volna. Oké, leáll a felvétel. Mi történt? Azok törpe véletlen meg akar támadni. Aki pont most támadott meg, azt úgy hívják, hogy Abismál. Abismál a legveszélyesebb állatok alatt, amit pont hittem. Te nem csak gondolt. Nem gondolt, hogy a picikét, hogy is mondják, zűrűnek tartasz. Adjátok ebbe ezt a csivakodást, itt most végveszélyben vagyunk. Az egész Balaton végveszélyben van, gyertek velem! Ezzel nem lettem okosabb. Jaj, menjetek csak, miért ne? De azért várjatok meg. Üdv, kedves Viber nézők, éppensége itt vagyunk ezen a vízben, éppensége. Látjuk azt, hogy a fehér pádor mégis létezik. Jó, veszed? Nagyot fogunk kaszálni, mintha éppen horgászni tudnénk. Hát gyerekek, minél előbb elkapjuk ezt a pártuszt, annál hamarabb megnyelhetem én az egyetlen örökségemet. Hűha, eléggé gáz, ugye? Aha, szóval te mégis hashtagestél titkon. Mi történt? Letartóztatlak azért, hogy végül elraboltad az egyetlen pártuszunkat. Már megbocsátszol, de itt valami félreértésről van szó. Könyörögve kérek, hogy ne közd el a kópéhoz az életed. Majd meg fogsz fizetni azért, amit osztogattad az egész népnek. Ajjaj, azt hiszem mindjárt fogja mondani, hogy... Ne... Na te kis nyomi kislány. Mondd meg szépen, hol láttál te egyáltalán a felpádust? Szerintem tudnám, de nem tudom. Jaj, ne hagyod az. A saját szememben láttam az, hogy véletlenül láttam, hogy nem láttad el azt a pádust. Tehát viszont neked az, hogy nem láttam. Mi több? Egyáltalán nem is létezik semmi a pádus. Oké. Most tréfát űzöl? Rossz tréfát űztél, kisasszony. Miután meggondolhatod magad, aztán majd elbúcsúzhatsz a fejedtől. A földön mindig ilyen, ha valamilyen mószasz. Gyere, váltam a házán. Most mit évő legyek? Azt fogják hinni róla, hogy éppen láttam, vagy nem láttam el azt a páduszt. Hé, kislány! De mi van veled? Éppen szenvedett. Betelefonált nekem az, hogy éppen láttam, vagy nem láttam el azt a páduszt. Hát, mondd meg neki azt, hogy mehozol. Azt próbáltam először. Betelefonált arról, hogy éppen szégen látták, vagy nem látták el. Ezért zártam be ezt a kerítést. A kerítés? Hát persze! A kerítés miatt volt az a páduszi ügy. Mi az ezen egy szoktam nyűgöztetni? Nem! Gyere utánam! Ezért trótozták meg, hogy távoltatják azt a páldust. Ugye érted, Odin? Hát persze, hogy értem. De magam szaszán fogom érteni. Ne veszélj ezeket! Meg kell találnunk azt a páldust. Még délután előtt. Biztos itt kell neki lennie. Kövess! Na ne! Hát tök lelegem volt. Azt akarod, a felnyászoljon minket az a páldusz? Nem. Te már.
Oké, itt nem láthat senki sem. Végülis ezért vagyok én itt. Szépen felfedezzem. Ezek rám találtak. Miért vagy te ennyi duzzadt? Az egész az én hibám. Kellett volna ezt a Párusz historiát elvannom. Ha már itt lenne a Párusz, akkor én itt vagyok. Hiányoztam neked, mester? Aduszom? Hát meg vagy te vén Páruszkám. Azt hittem, hogy eltűntél. De hogy tűntem el, itt voltam ottan. És különben is, mi ez a nagy patália? Tudjuk ezt a nagy patáliát. El kell ejtenünk valahogy. Minden kellett, hogy Abyss már meg ne találja. Igazad van, és tudok egy sokkal jobb helyet ahhoz, hogy végül ne találja meg. Most mindennek ez vagy? Persze. Na ugyszunk. Ezt maguk meg fogják banni? Tudhatják, hogy én nem vittem el ezt a Páldusz. Persze, ezt akarja hitetni neked ez a vén Páldusz. Na, itt vagyunk. Pont ahogy ettől féltem. Fönnök, azt hiszem véletlenül elvitték Odint. Tényleg elvitték, de gondoltam, hogy nem bízhatunk ebbe a fiszkóba. Valahogy oda kell jutnunk ezekhez a bukasz fiszkókhoz. Mizóan veletek? Nem is gondoltam, hogy ti itt vagytok. A te hibád, hogy Odin véletlen végveszélybe került miattad. Vissza kell hoznunk minél hamarabb. Hajtás, nézd meg, vannak nekem jaktjaim, és vele együtt a Skodámban. És aztán van nekem Volkswagen. Mivel fogod ezt bizonyítani azzal, hogy én elvinném a saját lányodat? Ha még egyszer így viselkedsz, egy hétig nem kapsz el pénzt? Jó van, oké. Megvan. Jó van, segítek. Drága te, folytásunk is ezt mondja. Vágjuk tönkre a patáliát. Hú, na alig várom, ott elente kibe halljam. Ugye, hogy jól szólok, hogy el húgítják? Szégyen magát, meg akarod boldítani az egész népet. Ja, itt a gyermek labrász bűn. Mit mondja mindenki ezt az egek ura? Mindjárt neked lesz egek ura. De mindjárt hüvegyéni fog a szállat. Csak nem fordulsz hozzám tanácsért. Mindjárt nekem szem lesz életed. Veszed le a kezedet az én lányomról. Azonnal letartóztatlak azért, amit Odin elraboltam. Polgár gulkák! Nekem a Páldusz kell, semmi más? Akkor nagyon fogod utálni ezt. Ez aztán jobban nem az, amit gúzolnak. Ó, innen látom az ötjéket a vállati. Neked csak a lájkod jár az eszem. Ne vagy tőle, megkapod a lájkot. Figyelj, Odin, a hajó nem bírja minket, azonnal lezuhadunk, hogyha ez történik. Hát akkor hogy kívánnak jó utat kiszasszolni? Nekem viszont megy rajta a fuvarom. Na most mit csináljak? Teljesen nem értem ezt az egészet. Ne csak álljad, vigyázz be a fehér Páldusszal, de rögtön, amíg szépen mondom, adja már abba, mindjárt lezuhanunk. Oké, kitartálsz, van egy jobb ötletem, ne aggódjatok, megoldom. Te nem oldod meg, semmit te neked túlkező, veszel, no, elesz már lett, hibbant anyu kis barom, elesz már lett, nem hallod, jaj, segítség, jaj, mindjárt, na jól van ebből elég. Állj, nem ilyen,
Az egészet csak kitaláltam. Az elébátod egyetelemét. Csak az egészet kitaláltam. Tessék, te találtad ki? Bizony. Csak a kedvedre akartam menni, de nem tudjátok volna meg. Viszont jól voltam este. Nem a gazdagság a legfontosabb, hanem az, hogy a szívünkbe hallgassuk. Éppen székel, hallgattam a szívünkbe. Nekem legalább van szívem. Ez éppen székel, attól lehet annyi a szívem, hogyha legalább hallgatunk a ösztönünkre. A táldusz nagyon és nagyon érzékeny volt. És remélhetőleg csak annyit mondhatok, hogy hogy szabadon kezd. Igazából. Talán mégis annyi a balfék voltam, meg tudsz bocsátani? Hát persze megbocsátok, de mi az ott? Te jó ítukóhoz akadtunk! Álljunk meg maga balfászálni, hajt! Szerinted defektet kaptunk? Ahogy mondasz, defektet, mától kik. Hát, politikák, nem tudom, hogy lehetek járás. Én sajnálom, hogy épp ezeket terrorizáltam mindenkit. Ez a természetes. Azt egy boldog új. Hát egy hegyzét járt. Nyugi anyu! Az a megbocsátának. Hiba kötet? Mit lehet? Hát na, szemmét pazarolta le. Javasolom az eredmények. Hát, épp ezeket megtanulta a leszkét. Nos, lehetően megtanultatok a baleszkéből, hogy végül senki sem bánthat így a szegényfej teljószággal. Hát... Na és te mit tanultál? Hát annyit tanultam, hogy miért nem Hufnage Pistit választhattam, ahelyett, hogy a Páldusszal rákodtam. Apropó, hol van Roxy? De nagyon összes volt. Roxy! Nem mondtak neked azt, hogy nem kell elejteni. Pedig annyira jó munka. Hé, jobb lesz, ha maguk takarnak. Tiplizzünk innen.